Üdvözöllek benneteket! Most egy 2014-es évre húztam magunknak kártyát, jó régóta nem készült már videó, úgyhogy épp itt az ideje, hogy most ezt az évet egy picikét megnézzük. Két részletben fog ez történni, először megnézzük a januártól júniusig terjedő időszakot, és a második részben pedig majd a júliustól decemberig tartó időszakot nézzük meg. Amit előre el tudok mondani, az az, hogy nagyon-nagyon sok kardlapot húztam magunknak erre az évre, ami azt jelenti, hogy eléggé agyalós lesz ez az év. Ez a 7-es évre egyébként is jellemző, hogy ilyenkor az ember a fejében rendet tesz, úgyhogy ez nekünk nem is annyira gond. És ami még kapásból feltűnik, az az, hogy egyetlen egy botokkártya sincs a 12 labban, ami pedig azt jelzi, hogy ez nem egy olyan hű, de milyen, hogyan mondjam, csak szédületes extrémek és szenvedélyes lendületek éve lesz, hanem ez inkább egy picikét nyugodtabban fog lezajlani. Ez nem jelenti azt persze, hogy nem lesznek időszakok, amikor egy picikét begyorsulnak az események, de alapjában véve ez nem egy nagyon szélsőséges év lesz. Ez megint csak jellemző 7-esre, tehát numerológiailag is nagyon szépen összevág a 2014-es évvel. No, vágjunk is bele, egy kicsit előbbre rakom is közelebb, hogy talán jobban lássátok ti is. Januárra a kardok ászát sikerült kihúznom, és a kardok ásza az igazából egy kedvező lehetőséget nyújt nekünk arra, hogy tisztázzunk dolgokat. Éppen ezért a január az kimondottan alkalmas arra, mivel amúgy is ez a hónap alapozza meg aztán az egész évünket, hogy főleg a fejünkben, ahogy már mondtam, kicsit rendet rakjunk, és eldöntsük, hogy milyen prioritásaink, milyen fontos dolgaink vannak ebben az évben, mire helyezzük a hangsúlyt, és mi az, amit el akarunk érni. Mindenképpen figyeljünk oda ebben az időszakban, tehát a januári időszakban az ötleteinkre, mert nagyon jó ötleteink támadhatnak ebben az időszakban, és ezeket érdemes is kivitelezni, úgyhogy mindenképpen jegyezzük fel, hogyha bármilyen ötletünk támad, hogy a későbbiekben hasznát tudjuk majd venni, mert nem biztos, hogy január lesz alkalmas arra, hogy ezt meg is valósítsuk, de az ötletre oda kell figyelni. Azt ami még nagyon-nagyon fontos az az, hogy ez a kártya, illetve maga a január hónap is egy kitartó munkát követel meg tőlünk, mind agyban, mind az életünk egyéb területein, mégpedig a tekintetben, hogy azon az úton, amin elindultunk, azon igenis haladjunk tovább, mégpedig a saját útfőnk szerint. Lehet tanácsot kérni, meg lehet meghallgatni is a tanácsot, de most inkább az ajánlottabb, hogy mindenki a saját feje után menjen. Persze itt azért érdemes azt figyelembe venni, hogy azért Mihály arkangyal van hozzárendelve a kardok deckhez, és ő azért igaz, hogy nagyon a szellem angyala, de mégiscsak fontos a szívünkre is hallgatni. Tehát a fejünket kövessük, de a szív mondja ki mindig a végső szót azért. Jó? Ez tehát a január hónapra várható előrejelzés. Február hónapra sikerült magunknak kihúznom a Kelyhek 4-est. Na most a Kelyhek 4-es az nem egy túlságosan szimpatikus kártya, mert hogy a makacs elzárkózást szimbolizálja. Mégpedig a kedvetlenséget, az elutasítást, a sértődöttséget, a daccos reakciót, és ez valószínűleg összeköttetésben áll a januári rendrakásunkkal. Mindenképpen arra hívja fel ez a kártya a figyelmünket, hogy annak ellenére, hogy olyan érzelmi, hát ha lehet így fogalmazni, talán megrázkódtatások érnek bennünket ebben a hónapban, vagy érhetnek bennünket ebben a hónapban, ami miatt bezárkóznánk, ami miatt daccosan reagálnánk, nézzük meg, hogy milyen lehetőségek állnak a rendelkezésünkre, és próbáljuk meg értékelni mindazt a csodát és mágiát, ami jelen van az életünkben. A 7-es amúgy is a mágia éve, ezért erre figyelni kell, és a másik, mit még ez a kártya mond nekünk, az az, hogy figyeljünk oda
és nyissuk ki a szemünket a saját érzéseinkkel kapcsolatban, és próbáljunk meg rájönni, hogy mi az, ami motivál bennünket, mi az, ami előbbre visz, mi az, ami hátráltat, és mindenkit tekintsünk tükörnek oda-vissza. Tehát ez nem csak arra vonatkozik, aki a másiknak mondja, hogy mert befordultál, bezárkóztál, hanem ilyenkor nézze meg a tanácsot adó is azt, hogy mi várható, vagy milyen tükröt tart ő neki ez az ember ilyenkor. És természetesen, aki pedig a tanácsot kéri, vagy nem kéri, azt pedig nézze meg, hogy hogyan jutott el idáig, és mi az oka annak, hogy bezárkózott, és keresse meg azt a megoldást, amivel ki tud onnan jönni. Ez tehát a február hónap. No, akkor egy picit idébb húzom, hogy most már akkor a március-áprilisra kerüljön a sor. A márciusi kártyánk a bolond. A bolond az egy nagyszerű kártya a számunkra, hiszen a bolond egyébként Doreen Virtue és Redley Valentine ebben az Arkangyal taróban úgy hívja őt, hogy ezt a kártyát, hogy a hittel teli lépés, vagy hittel teli ugrásnak is lehet akár mondani. És ez a kártya, ez igazából semmi más nem mond nekünk, mint azt, hogy 1. Élvezzük az életet, úgy, ahogy van. 2. Ne hagyjuk, hogy mindenféle ugatással úgymond elvonják a figyelmünket azokról a dolgokról, amik számunkra fontosak, de azért figyeljünk oda arra, hogy ez az ugatás ez lehet figyelmeztetés is, és azt vegyük észre. A másik része viszont, hogy higgyünk magunkban. Tehát ez a kártya mindig arra szólít fel, hogy higgy magadban, hallgass befelé, hallgass meg a szívedet, és azt szerint dönts, hogy merre visz tovább az utad. Az ösztöneid és a szíved sosem fognak becsapni, mindig olyan útra fognak vezetni, ami a számodra a lehető legjobb. Ez nem azt jelenti, hogy ez fájdalommentes vagy veszélytelen út, ez azt jelenti, hogy számodra az a legjobb. Éppen ezért bátran bízz a szívedben, még hogyha olyan megrendítő élményekben van is részed, ami átmenetileg inkább ilyen gyászlevelet húz rád, akkor is higgy abban, hogy ez a te utad és ez a jó utad. És minden olyan lecke, amit megtapasztalsz, még ha fájdalommal jár is, az egy olyan lecke, amit neked meg kellett tanulnod, és azon keresztül jobb emberré válsz. Úgyhogy higgy magadban, kövesd a szíved, és merd megtenni azokat a lépéseket, amiket a szíved mond neked, mert utána sokkal jobban fogod érezni magad, hogyha ezeket a döntéseket követed, és hogyha nem mások tanácsára, és főleg nem az eszedre hallgatsz. Az eszed ugye gyakran az ego által képviselt, és a bolond pontosan az ego hiányát mutatja. Mégpedig azt, hogy ne arra hallgassunk, hogy mi lenne a logikus, vagy mit akar a kis egónk, vagy éppen a nagyon nagy egónk, hanem merjük széttárni a karunkat, és azt mondani, hogy már pedig én repülni fogok. Nem biztos, hogy összejön, de legalább megpróbáltad. Ez a fontos március hónapban tehát. Tedd azt, ami neked örömet okoz. Április hónapra sikerült a Kejhek 3-as lapját kihúzni, és a Kejhek 3-as lapja az azért jó nekünk, mert az előző laphoz képest ez azt jelzi, hogy sikerült valamit véghez vinnünk, sikerült előbbre lépnünk, és okunk van arra, hogy most ünnepelhessünk, és hálásak lehessünk mindazokért a dolgokért, amik az életünkben megtörténtek. Még akkor is, hogyha azok esetleg fájdalmasak voltak. Mindenképpen az április hónapot olyan hónapnak jelzi ez a kártya, ami azt jelzi, hogy menjünk emberek közé, menjünk társaságba, és igenis élvezzük az életet, legyünk hálásak azért, hogy élhetünk, legyünk hálásak a barátainkért, a társainkért, és élvezzük velük együtt az életet. Hogyha tehetjük, akkor esetleg menjünk el olyan helyre, ahol mindannyian jól érezzük magunkat, de nem muszáj ehhez elmenni. Lehet otthon is, odahaza is ünnepelni, sőt, lehet csendesen is ünnepelni. Ez tehát az áprilisi kártya, mindenképpen az, hogy egy jól végződött történet lezárásaként hálásan ünnepelhetünk, és egy pozitív fejlődési folyamatot élhettünk meg ezáltal.
Erről szól az április hónap tehát. A május hónap, és itt megint egy kicsit igazítok a kamerán, tehát a május hónap, így lesz ez így jó. A május hónapra a kardok 8-as lapot húztam, és a kardok 8-as az külső-belső bilincseket jelképez a számunkra. Megint Mihály Arkangyal deckjéből sikerült húznom. Ez a kártya azt jelzi, hogy gyakorlatilag olyan kalitkában vagyunk, amihez megvan a kulcsunk, és csak nem mindig merünk, vagy tudunk kimenni. Egyrészt nem biztos, hogy tudatában vagyunk annak, hogy be vagyunk zárva, nem biztos, hogy tudatában vagyunk annak, hogy mi magunk vagyunk a börtönőrök, és nem biztos, hogy tudatában vagyunk annak, hogy ez csak egy látszat. Éppen ezért ez a kártya fölhívja a figyelmünket arra, hogy szabadítsuk fel, és ki, és meg magunkat minden olyan helyzetből és kapcsolatból, ami bilincseket aggat ránk. Tegyünk bátor lépéseket annak érdekében, hogy megváltozzon a helyzetünk, és hogy elkezdjük tisztán látni a helyzetet, hiszen ahogy a képen látszik, ez a szerencsétlen nőci, ez teljesen vak, mert hogy be van kötve a szeme, és nem igazán látja, hogy hol van. Éppen ezért fontos a számára az, hogy rájöjjön azokra a dolgokra, amiket látnia kell. Ehhez pedig itt most a logikát is használnia kell, az eszét is, a szellemét is használnia kell. Meg kell vizsgálnia a helyzeteit, hogy hol van szabadon, és hol van bezárva, és ahhoz, hogy ezt meg tudja tenni, ahhoz bizony szüksége van megint csak az észre, megint csak arra, hogy a dolgok mélyére lásson, tehát a 7-es év, ahogy már többször említettem, kimondottan ezt segíti nekünk, hogy a dolgok mélyére, a dolgok mögé menjünk, és megnézzük a mozgatórugókat, az okokat, hogy hogyan, miként jutottunk abba a helyzetbe, ahol vagyunk. Éppen ezért ez a kártya tehát május hónapban azt kéri tőlünk, hogy nézzük meg a helyzetünket mindenféle szintéren az életünkben, és öntsünk tiszta vizet a pohárba, szabadítsuk fel magunkat, és legyünk bátrak, hogy megváltoztassuk ezt a helyzetet. És akkor a június hónap, végre valami nagyon szép, már mondjuk az öröm is jó volt és a hála az április havi kártyánál, de június kimondottan a mi hónapunknak ígérkezik, hiszen egyrészt ugye amúgy is a nyárban megjön a nap, tehát megfelelő helyre húztam ezt a kártyát, másrészt pedig azt jelenti, hogy végre élvezhetjük az életet, olyan dolgok, olyan történések zajlanak éppen az életünkben június hónapban, ami egyrészt sikert ígér nekünk, másrészt pedig olyan pozitív változásokat és olyan kicsattanó életerőt és lendületet hoz az életünkbe ez a hónap, hogy képesek leszünk hasznosítani mindazt, amit az előző hónapban felszabadítottunk. Mindenképpen az élet csodálatos voltára hívja fel a kártya a figyelmünket, és arra, hogy merjünk kilépni az árnyékból, és élvezzük a napsütést, hiszen az azért van, hogy minket tápláljon. Nyilván nem szabad túlságosan sokáig kimaradni a napon, és éppen ezért kell belegondolni abba, hogy nem véletlenül húzódunk be az árnyékba néha. Ugyanígy van ez, amikor túlságosan fönt lebegünk a spiritualitás szintjén, és elveszítjük a fonalat a földdel, olyankor egy kicsit vissza kell rángatnunk magunkat, és a nap is ezt mondja, hogy élvezzük ugyan az életet, legyünk nyugodtan, olyan magasan, ahogyan csak szeretnénk, de néha azért szálljunk vissza a földre, hogy ezen a szinten is meg tudjuk valósítani mindazokat a dolgokat és szépségeket, amiket tapasztalunk. Kicsit talán megpróbálom az egészet bevenni, ez nem nagyon sikerül, mindegy, azért így talán látjátok. Összességében az első fél évre vonatkozóan azt lehet mondani, hogy miután tisztáztuk a dolgokat, olyan dolgokra is fény derülhet, amik bizony olyan dacot váltanak ki belőlünk, amitől bezárkózhatnánk. Ezt a bezárkózást kell aztán oda kibonytanunk, hogy szabadon tudjunk olyan dolgokat tenni, amit élvezünk, és amitől hiszünk magunkban. Ez aztán olyan gyümölcsöket hoz, amiért hálásak lehetünk, és amiért ünnepelni van okunk, de ez az ünnep
csak átmeneti lesz, hiszen újabb bilincsekre, újabb olyan helyzetekre akadunk, ahol még nem sikerült ez a felszabadító érzés, és éppen ezért azokat újra meg kell lépni, újra meg kell vizsgálnunk a helyzetünket, hogy aztán végre az élet napos oldalára kerülhessünk, és ott szabadon, mint egy újjászületetten tudjuk értékelni és élni az életet. Ez tehát az első fél év, mindjárt következik a második fél év is.